Mai témánk? Visszajelzések a párkapcsolatban. Sziasztok! Sziasztok! Ismét egy olyan téma, amely szerintem sokakat érdekel. A párkapcsolat egy Az kimeríthetetlen örök téma. Az téma. örök téma. Mindig mindenhonnan és máshonnan meg lehet közelíteni, és lehet beszélni erről. Ezt a témát, ezt majd én hoztam, és én dobtam fel, mert volt egy baráti társaság, ahol beszélgettünk arról, hogy az egyik hölgy, ő azt mondta, hogy mindig kell visszajelzést adni a párkapcsolatban mindig a kell másik visszajelzést felé, adni. Oké, hogy ha érdekes. bármit lát, akkor azt nyugodtan mondhatja. És én feltettem azt a kérdést, hogy és mi van akkor, hogyha mondjuk a párnak az egyik fele jár pszichológushoz, de azt látja a másik fél, hogy nincs jó hatással rá. Ezt visszajelezheti neki, vagy ez már túlmegy azon, hogy ilyen visszajelzést nem lehet adni. Ez a kiinduló pont, de szerintem sokkal mélyebbre fogunk menni. Jó, hát jöjjenek majd a kommentek mindenképpen. Minden helyzet egyedi. Tehát, hogy minden párkapcsolatban minden ilyen konfliktus vagy kérdés az egyedi. Most mégis szeretnék egy nagyon általános rálátást adni, de jó. ugye a vágyfülű hallgatók tudják, hogy mit fogok mondani, és ugye én nagyon őszintén mondom ezt, hogy én garantálom nektek, hogyha ehhez tartjátok magatokat, amit most fogok mondani, akkor minden helyére fog kerülni bennetek. Ez pedig a következő, amit ugye már többször szoktam mondani, ugye, hogy nincs a másik. De hogyha ezt nem is érted, hogy ez pontosan mit jelent, nem is kell, akkor próbálom teljesen háromdimenziósan kézzelfoghatóvá tenni, tehát hogy bármit látsz a másikban, bármit is, de visszajelzést adnál, az egyedül csak is a tiéd. Tehát, hogy nincsen olyan, nem létezik olyan, hogy a másikban, amit te látsz, azzal neki kéne foglalkoznia. És tudom, hogy ez nagyon nehéz, főleg a hölgyeknek, ezt nagyon nehéz megmagyarázni, hogy amikor látod, hogy a másik mondjuk alkoholista, és akkor te miért ne adhatnál neki visszajelzést, hogy alkoholista vagy. És ezért szeretném hangsúlyozni az, hogy ez egy nagyon fontos dolog, az összes minden kérdésedre ez a válasz, hogy mindig csak is magaddal foglalkozz. Mert úgy értem, a magaddal foglalkozz, az azt jelenti, hogy magadban figyeld meg azt, hogy ez mit hoz ki belőled. És akkor itt van ez a példa, amit mondtál, hogy a másiknak adunk visszajelzést. Most az a baj ez az adunk visszajelzést, és akkor bárcsak ezt most meghallanád, ez ilyen nagyon jól hangzik. Tehát, hogy az a hölgy, aki mondta, ezzel biztos elbeszélgetnék, hogy mit jelent ez a visszajelzés. Tehát, hogy ez hogyan mondom, hogy azzal mit, hogy ez azt feltételezés, ez sajnos nagyon benne van a párkapcsolatban és a férfi-nő mintában, és ugye erről már készültek kutatások is, pont a Kappal volt ilyen beszélgetés, Kovács András Péternek a hölgytársa, hogy is hívják? Gönci Dorka. Igen, Gönci Dorkának is, ő hozott nagyon sok ilyen könyvet a témában, és ők is nagyon sokat mondták ezt a dolgot, hogy a nő az mindig meg akarja változtatni a férfit. És emlékszel erre a videóra? Igen. Szóval ez tök jó. De most nem menjünk is ebbe bele, hanem ez, hogy te, amikor egyszer meg akarod változtatni a másikat, és lehet, hogy jó szándék vezérel, hogy azt gondolod, hogy neki az jobb, de ez azt feltételezi, figyelj, hogy a másik az hülye. Tehát ez azt feltételezi, hogy te jobban tudod, és ő meg nem tudja. És ez egy olyan dolog, hogy gondolj bele, hogy akkor neked milyen érzés lenne az, hogy valamit rólad jobban tudnak, és majd neked megmondják, és akkor neked azt követni kell, mert neked megmondják, mert azt jobban tudják. Tehát, hogy ki tudhatná jobban idézőjelbe a tudást, tehát, hogy miért van benne az ember az adott élethelyzetben, az egyedül az övé. És itt jön be az, hogy szabad-e bármit is visszajelzést adni, az, hogy te miért élsz ezzel az emberrel, és az téged miért zavar, az meg a tiéd. Tehát, hogyha te benned magaddal, tehát hogyha te rendben lennél, akkor egy olyan párkapcsolatban lennél, ahol nem kéne a másikat piszkálnod. Tehát egy olyan párkapcsolatban lennél, ahol nem kéne azt az energetikai játszmát játszanod, hogy te majd megsegíted, majd te majd jobban tudod a másiknál. És legtöbb párkapcsolatban levő ember, férfi-nő, azért tartja a másikat, hogy piszkálhassa, hogy éreztesse, hogy ő irányít, ő jobban tudja, ő majd megmondja, hogy ő majd hogy maga fölé helyezze, majd hogy igen, a másikat maga alá helyezze, és ez az energetikai játszma van, hogy ezt én jobban tudom, ezt én majd megmondom, és irányítalak, és nagyon sokszor ez, nem sokszor, szinte kivétel nélkül mindig,
ezek kialakulnak, ezek az energetikai játszmák, és ha még bírod, jöhetnek a kérdések, de édes. Ebben az a buktató, hogy még ha igazad is van, akkor is az egész rólad szól. Tehát, hogyha te bármit látsz a másikban, az egyedül a tiéd, és kérlek, próbáljátok ki. Kipróbáltatok egész életetekben azt, hogy mindig a másikat piszkáltátok, és izéltétek, meg magatokat izéltétek. Egyszer próbáljátok ki egy évig, hogy bármit látsz. Én azért tudom, mert én kipróbáltam, és működött, képzeld, hogy bármi, amit látsz a másikban, de bármi. Abban a pillanatban veszel egy levegőt, és megfigyeld, hogy ez benned miért okoz problémát, és egyedül neked azért teremtesz magadnak egy ilyen párt, hogy azt a problémát, amit ez benned keletkezett, azt a dolgot te megtapasztald, megéld. És mindig ki fog derülni. Egy évig próbáljátok ezt ki, hogy semmit sem mondtok a páratoknak. Ez egy tök izgalmas játék. Figyelj, 20 évet eltoltál úgy, hogy mindig piszkáltad a másikat, most 1 évet adj magadnak úgy, hogy semmiben nem szólsz neki, semmiben, és mindent megnézed. Ez a legapróbb dolog, ebbe belemehetünk részletekbe, és nyugodtan kérdezzetek, mert akkor csinálunk majd bele videót. Szóval, hogy tömören ennyi, de Nóri. Okay. Most jön a Nóri. Igen, mert hogy ez egy része, viszont vannak árnyaltabb részei, vagy és más aspektusok. Nagyon jó, és bocsáss meg, Nóri, de igen, mindjárt jó, Nóri. Jó. Nincsenek. Tehát, hogy azt gondolod, hogy vannak árnyaltabb aspektusai, és most fogunk ezekről beszélgetni, de szeretném hangsúlyozni, nincsenek. Tehát ha radikálisan mondom, tényleg a végletesen leegyszerűsítve, annyira egyszerű az egész, hogy mindig csak magadra figyelsz. Oké. Na itt például egyébként csak, hogy ennél a példánál maradjunk, hogy a másikra nagyon nagy hatással van valaki, és emiatt ő megváltozott. És hogy ezt a visszajelzést úgy, hogy nem bántóan, nem azért, mert téged zavar, de téged zavar, most így akkor meg is követem igen. magam, igen. Csak hogy egyszerűen egy változás állt be az addig megszokottakhoz. És hogy ezt akarod ugye a másiknak visszajelezni. Tehát nem feltétlenül azt is, ez a hölgy, aki mondta, ő mondjuk kifejezetten figyel egyébként arra, hogy ne változtassa meg a másikat, ezt látszik, és hogy ő csak, ha lát valamit, akkor azt így mondja. De értem egyébként, és akkor most mindjárt mondod te is, tehát hogyha a másikban észreveszünk valami nagyon nagy változást, amit mi azt gondoljuk, hogy ez nem jó irány, akkor szintén magunkkal ugyanoda lyukadunk ki. Jól van. És már meg se kell szólalnom. Igen. Mert hogy az, amit te gondolsz, hogy a másik mifelé változik, az egyedül téged zavar. A másikat nyilván nem zavarja. De pontosan emlékezzetek magatoknak is, hogy amikor benne voltatok valamiben, hogy gondolj vissza az elmúlt 20 évedre, változtál rossz irányba? Tehát, hogy én most nem ti, akik ezt a videót hallgatjátok, keresztül mentetek tapasztalásotokon, keresztül mentetek mindenféle cuccokon, és akkor az a változás, az szükségetek volt az életben? Tehát ott vagy, Nóri mondjuk elvált, vagy belementél olyan párkapcsolatba, onnan nyilván elváltál, meg utólag látod, hogy nem jó, és akkor belementél, de hogy ezt értsétek meg, hogy aki akkor voltatok, aki belement abba a negatív változásba, az nem véletlenül volt. Tehát az, aki voltál, annak oka volt az, hogy miért mentél bele mondjuk egy bántalmazó kapcsolatban, most nem a Nóriról van szó, hogy bántalmazó kapcsolatban, hogy miért mentél bele egy olyan kapcsolatba, ahol ugye mondjuk mindenféle szenvedést éltél, meg akkor a végén mindig kiderül, most még ha még azt gondolod, hogy nem derül ki, akkor még nem derült ki, de ki fog derülni a végén, hogy mindig azért volt az egész, mert te az voltál, aki ezt a játszmát akartad játszani, és a végén mindig ki fog derülni, hogy azért tudtál belőle kijönni, mert megtapasztaltad azt, hogy kijöhess belőle, úgymond. Ezt hétköznapi nyelven úgy szoktuk mondani egyébként, hogy most már tudom, hogy miért kellett belemenni, és megmagyarázom. De ez egy másik megvilágítás, hogy nem megmagyarázni, hanem megint csak magunk felé fordítani, hogy megtapasztaltam, és most már kijövök belőle. Megtapasztaltam, hogy megismerjem, hogy így működtem, és most már fölismerem magamban ezt a mintát, tehát tudom, hogy már nem fogok így működni, mert egyből észreveszem magamon, hogyha belemennék egy olyan dologba. Tehát ez tényleg csodálatos dolog az önismeret ilyen szempontból, csak nem azért csináljuk, hogy jó legyen az életünk, mert hogy ha megint attól félsz, hogy megint bele fogsz menni valami rossz irányba, akkor megint elveszed magadtól azt a lehetőséget, hogy felfedezz magadban azt a dolgot, amit most még nem látsz magadban. Tehát amikor a másik elkezd
rossz irányba változni, akkor az ő folyamatát akarod irányítani, és figyelj, hát most vegyük engem, hogy én látok embereket, hogy mit csinálnak, és akkor hiába mondom meg nekik, hogy mit csinálnak, keresztül kell menniük azon a szenvedésen, és nem tudnak gomnyomásra kijönni belőle. Tehát te párként meg végképp nem mondhatod meg a másiknak, hogy mit, hogyan kéne csinálnia. Uh-huh. Szóval, hogy nem mondjatok semmit a páratoknak, és képzétek el, lehet így létezni, úgyhogy nem szóltok be neki. Ezzel alatt azt értem, hogy nem adtok neki visszajelzést. Amikor láttok rajta valamit, akkor ő úgy is figyel. Szerintem, akik ezt a videót nézik, tehát, hogy nem hülye a páratok. Tehát, hogy nem. Tehát, hogy ő is pontosan érzi, hogy miben van benne, és nyilván szenved tőle önmagát, csak nem tud vele mit kezdeni, és a párunk nem a terapeuták. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy a pároddal soha ne terápiázz, mert nem arra való. Miért tartod a párodat? Sokan azért tartják a párukat, hogy szellemi és lelki fölényben, és hogy terápiázhassanak meg. De figyelj, lehet erre is tartani a párodat. Nagyon sok spirituális embert látok, aki arra tartja a párját, hogy együtt spirizzenek és önfejlődjenek. Én nem tudom, szerintem, és ez az én tapasztalatom, a párkapcsolat számomra arról szól, hogy annyira csodálatos létezés, és rajta keresztül megtapasztalhatom ezt a csodát, és ez csak örömről, szeretetről és boldogságról szól. Csak is. Azért tartom a párom, ez most hülye hangzik, nem azért tartom, de hogy azért tükröződik a párom bennem, általa, azért tükröződöm, hogy megtapasztalhassam most a sok szeretetet, amit önmagam iránt érzek, azt általa megtapasztalhassam rajta keresztül azt a szeretetet, azt a felszabadultságot, a boldogságot általa tudom megélni, valamin keresztül tudom megélni. Magamban is meg tudom élni, de ha már tükröződnie kell, akkor benne tükröződik. Én azért nem akarok egy embert magam mellett tartani, hogy aztán piszkálhassam. Te miért tartod magad mellett azt az embert, hogy piszkálhass? Most egy nagyon fontos dolgot mondtál ki egyébként, és azt hiszem, hogy ez így soha nem hangzott még el, vagy nem hangzik el, hogy a párunk nem azért van mellettünk, hogy fejlődjünk, megtapasztaljuk, hogy mi az, amit még dolgozni kell magunkon, hogy kijavítsuk, hogy általa gyógyuljunk, hanem azért, hogy ahogy én szeretem magamat, ő azt tükrözze vissza. Tehát ha a párom nem azt tükrözi vissza, akkor valójában nem szeretem önmagam, és ugyanide lyukadunk ki mindig. A párkapcsolat csodálatos dolog, mert mindig azt tükrözi, amit te vagy. Tehát a párkapcsolatban, amikor piszkálod a másikat, akkor mindig rólad van szó. Tehát ezért mondom, hogy ezért hagyjátok már békén a szerencsétlen párotokat, de komolyan. Tehát az egész rólatok szól, hogy te miért vagy abban a párkapcsolatban. És figyelj, tehát, hogyha rossz irányba visz mondjuk téged a párod, ugye én is szokott lenni, igen, amikor azt mondod, ebben nem megyek bele. Itt arra gondolsz, egy picit akkor irányítom, hogy mondjuk azt érzed, hogy te rossz ember vagy mellette? Vagy hogy nem bántalmazó, tudom. Vagy bármi ilyesmi erőszakos, és hogy úgy nem ismersz önmagadra, úgy kipillensz az egyensúlyodban? Ez klassz kérdés, nem erre gondoltam, de ez egy nagyon jó kérdés. Hogyha ezt hozza elő belőled a másik, akkor nyilván azért tudja előhozni belőled, mert ott van benne. Tehát az párkapcsolatodat használod arra, hogy ezt ráébredj erre magadra. És az emberek a párkapcsolatokat arra használják, hogy egy nagyon erős, konkrét tükröt tartanak maguknak, amiben meglássák azokat a részeiket, amiket nem szeretnek magukban, amik nem szépek. És ezért van annyi párkapcsolati konfliktus, mert ezt 0-24, 7/24 kapod, vagy még 7/24 kapod vissza önmagadnak azok a részeid, amit nem szeretsz. Tehát visszatérve ahhoz a kedves hölgyismerősödre, aki mindig visszajelzésed a párjának, hát nem irigylem a párját, tehát én csak viccelek, trollok, ez most tényleg full troll volt. Tehát, hogy miért kell, tehát az, amikor te folyamatosan visszajelzést akarsz adni, az azt jelenti, hogy folyamatosan monitorozod, és folyamatosan ítélkezel fölötte. Tehát ez a visszajelzés, az lehet, hogy szépen akarjuk mondani. Ez a baj az önhazugságokkal, hogy olyan szépen becsomagoljuk, arra azt gondoljuk, de hát én segítem őt, én csak visszajelzést adok neki, és még kedvesen. De hogy ezt tudsz így magadnak hazudni, valójában az egész mögött egy ítélkezés áll, és a jelen nem elfogadása áll. Nem fogadod el a jelent. Tehát ez nem fogadod el azt a jelent, amiben vagy, és azt, amiben vagy, az azért vagy, mert te az vagy.
És a jelen pillanat elfogadása az arról szól, hogy elfogadod azt, amiben vagy, mert azt te teremtetted minden pillanatát. Még akkor is, ha nem tetszik, főleg akkor, ha nem tetszik. Tehát az a pár, akit meg akarsz változtatni, ezt tudom, hogy nagyon jó hangzik, és emögé lehet egy csomó minden spirituális dolgot tenni, de az egész arról szól, hogy te teremtetted ezt a helyzetet, és te akarod megváltoztatni a másikat, mert önmagadat nem tudod elfogadni. És még egyszer azért mondom, hogy ez azért lehet ebbe belebukni, mert hogy még igazad is van. Tehát, hogy igazad lesz. Tehát, hogy lehet, hogy igazad van. Nyilván, hogy rázokik a cigire, és elkezd alkoholista lenni, akkor igazad lesz, és nyilván elkezd önpusztító lenni, és igazad van. De ez te veled miért történik ez? Tehát, hogy neked miért van erre szükséged, hogy egy olyan párt teremts, ahol ezt az energetikai játszmát játszod, és ez lesz a vágyfülűek, tudom, hogy meghalljátok, akik meg nem tudják elfogadni, akkor menjetek tovább, szenvedjetek a párotokkal, tehát ez a radikális vagyok, ez a két út van, tehát vagy szenvedsz a pároddal, és meg akarod változtatni, és egész életedben mindig olyan párt fogsz teremteni, akiben valami nem lesz jó, és ő fog téged kritizálni, vagy te fogod őt kritizálni. Ez az út, vagy van az út, hogy elfogadod, és rájössz arra, hogy minden te vagy, és elkezded mindig magadat nézni. Mondom, adjatok magatoknak egy évet, hogy mostantól kezdve, próbáljátok ki, ez egy játék. Próbáljátok ki. Mostantól kezdve megfogadod, egy szót sem szólsz a párodnak. Figyelj, ez akkora elég olcsó, akkora önismereti utazást fog neked adni, hogy el se fogod hinni. Egy évig egy szót sem szólhatsz. Ha ledobta a nadrágját a földre, és ott van egy hétig, te nem szólsz egy szót se, csak magadat figyeled, hogy mit érzel. És iszni fog az ideg, de nem fog szólni. Figyelj, ez olyan utat fog beindítani az életedben, hogy el se tudod képzelni azt, hogy semmit sem szólsz be a párodnak, semmit nem jelzel vissza neki. Olyan dolog fog történni, hát figyelj, úristen, azt megcsináljátok, egy év múlva majd be lehet számolni, próbáljátok ki, egy csodálatos dolog. És akkor tudom, már jönnek a kommentek, hogy csak igen, hogy csak nyeljem le, amit csinál velem. Hát pont arról van szó, hogy te, amikor lenyeled, akkor miért van benned az az érzés, hogy ez téged zavar? Tehát miért teremtesz egy olyan párt, ahol neked le kell nyelni? Figyeld meg magad. Igen, nyeld le, nem most ezt túlzom, de nem az, hogy figyeld meg magad közben, hogy mit érzel, hogy miért akarsz, hogy szét fog feszíteni az ideg. Igen, itt most rengeteg komment jöhet. Igen. Még egy dolog jutott eszembe arról, hogyha visszajelzést adunk a párunknak. Nekem egy olyan dolog is eszembe jutott, hogy megszoktunk valamit, vagy történik egy változás, és azzal van problémánk, mert hogy ugye mindig egy csomó mindent konzerválni szeretnénk, hogy úgy maradjon, hogy végre ne legyen már annyi változás, hogy ne kelljen megint valami újhoz, hogy az idegrendszerünk mondjuk, ha hazamegyünk, ott nyugodhasson meg, hiszen a világban mindenhez kell alkalmazkodnunk. A munka, a közlekedés, a megoldandó feladatok, a nem tudom mi, és hogy arra vágyunk, hogy hazamegyünk, ott legyen már valami állandóság és kiszámíthatóság. És ha ott is folyamatos változás van, akkor azt ugye nem fogjuk tudni lekezelni. De ez meg már a világ, ahogy működik. Ez nagyon jó, amit mondtál, abszolút így van. Meg ugye hogy változik a párom, ez azt jelenti, hogy te már azokat az energetikai játszmákat, amiket megszoktál, amik kényelmesek, már nem tudod vele játszani. És ugye, ha újabb dolgokat csinál, és akkor neked nem tetszik, akkor szóval, hogy emögött az egész az van, hogy te már nem tudod azt föntartani, amit szeretnél, és nem tudod elfogadni a másikat. Miért nem tudod elfogadni a másikat? A szeretet nem arról szól, hogy elfogadjuk a másikat. Most jöttök nekem mindig, kapom a kritikát, hogy nincs bennem szeretet. Figyelj, csak próbáld ki a mindennapokban azt, hogy a párodat nem akarod megváltoztatni semennyire, mert az a szeretet, hogy elfogadom a másikat olyannak, amilyen. Tehát, hogy nem akarod, nem kritizálod, nem szólsz be neki semmit, nem adsz neki visszajelzést. És tudom, hogy mindig már hallom, hogy az milyen jó dolog, ha visszajelzést adsz neki, hogy erre biztos lehet építő módon használni. Én mondom, hogy ezt mondom, ebbe bele tudtok esni abba a csapdába, hogy azt gondolod, hogy te most nagyon spiri, nagyon nagy szeretettel mondod, és hogy szembe menjek azzal, amit az imént mondtam, tényleg le lehet ülni úgy a pároddal, és most nagyon figyelj, nem visszajelzést adni, hanem elmondani, mert hogy két emberről van szó, akik szeretik egymást, és együtt éltek, vagy nem éltek együtt, de együtt vagytok, akkor az egész arról szól, hogy valamiért együtt vagytok, valami csoda dolog az, ami benneteket összetart, akkor odaülsz, és elmondod, hogy kedvesem, képzeld el, én ezt tapasztalom akkor, amikor rád nézek. És ehhez neked nincs semmi közöd. De én ezt érzem meg.
És ez már teljesen más, és ez nem egy visszajelzés, és tudom, ebbe bele fogtok bukni, mert igen, azért, mert alkoholista lettél, és azért érzem magam szarul, nem. Elmondod azt, hogy én szarul érzem magam, most jelenleg ezt érzem, és nem tudok vele mit csinálni. És ezt érzem. És ne legyen ott az a szándék, hogy te meg akarod őt változtatni, vagy kritizálsz. Most nem az a kérdés, tudjátok, nem az a kérdés, hogy amikor te visszajelzést adsz, nem az a kérdés, hogy ezt most szépen mondod, és most nagyon figyeltek, vagy kedvesen mondod, vagy spirituálisan csomagolod be, hanem mi az a szándék. Ha az a szándékod, hogy te hülye vagy, és ne csináld ezt, és majd én jobban tudom, és nem fogadlak el, és változzál máshogyan, mert ez nem jó neked, ha ez a szándékod, akkor tök mindegy, hogy mibe csomagolod, és hogyan adod elő, lószál lesz. Ha meg az a szándékod, hogy a másikat tényleg őszintén, és legyetek őszinték magatokkal, elfogadod úgy, ahogy van, és csak elmondod azt, hogy mi van benned, úgy, hogy nem vársz visszajelzést, nem várod el, hogy megváltozzon. Tehát nem vársz tőle semmit, csak elmondod, és ha nem mond semmit a másik, az viszont egy csoda lesz. Az viszont csoda lesz. Csak az egész az a kérdés, hogy van-e benned szándék, hogy megváltoztasd a másikat. És utána következő lépés. Elmondod ezt, a másikra valahogyan hat ez, ő ezt feldolgozza magában, kezd valamit ezzel. Lehet-e utána az, hogy ezt ti megbeszélitek? Hát, ha vegyük azt, hogy a másik nincs feltétlenül mondjuk olyan tudatosságban, hogy ő ezt támadásnak, tehát attól, mert te így mondod, a másik vehet támadásnak, és vissza fog rád támadni. Mit tudunk csinálni? Az egész csak rólad szól. Miért van erre szükséged, hogy a másik támadjon? Miért ezt csinálod? Csak figyeled magad, nem mész bele a vitába, nem mész bele a izébe. Mert itt, hogyha neked az a szándékod, hogy elfogadod a másikat, akkor tök mindegy, mit csinál a másik, te nem foglalkozol vele, nem adsz választ neki úgymond erre a dologra, elmondod, ott hagyod, és be fog nyilván, hogyha itt ez a dolog eszkalálódni fog, be fog indulni, csak hogyha ti konzerválni akarjátok azt az energetikai játszmát, amiben vagytok, akkor ugyanez fog történni, ugyanúgy fog valamit. Lehet, hogy a másik direkt azért csinálja, hogy piszkálhassd őt, hogy ő ellene. Tehát, hogy ezek energetikai játszmák, amik ez ilyen adok-kapok, amik a zsák a foltját. Tehát, hogy mindig azt vonzod be magadhoz, akivel te tudsz játszmázni. Tehát, hogy te játszhassd ugye ez a női energetikai játszma, hogy a megmentő, meg a bölcs asszony, aki majd meggyógyítja a világot, stb., akkor mindig magad mellé fogsz vonzani valakit, akinél te jobban tudod, akit majd is tápolhatsz, akinél okosabb lehetsz, akinél bölcsebb lehetsz, és ugye ez egy ilyen női energetikai minta. Ezért ugye a párod ebbe bele fog menni, hogy mindig elkezd valami önpusztító vagy hülyeséget csinálni, csak azért, hogy ő érezhesse azt a gyógyulást. És akkor ez egy tök jó összetalált szimbiózis lesz az egész. És az most csak egy példa volt az 1000 millió példa közül. Tehát vedd észre, hogy te is valamilyen energetikai játszmában vagy a pároddal, és azt fenntartod. És akkor a férfiaknál ugyanez van mondjuk, hogyha ő akar a megmentő lenni, ő az, aki irányítja ugyanez, a dolgokat. aki írja, majd én tudom, majd megmondom, igen, okosabb vagyok nálad, én jobban tudom a dolgokat, és akkor ugyanez az energetikai játszma. És még ezeregyféle. És még ezeregyféle. Tehát most nem azért beszélek csak a női, mert hogy több női néző van, csak azért említettem ezt fel, most ne vegyétek magatokra. Na, szóval elmondhatod-e a párodnak, hogy is szólt a kérdés? Visszajelzések a párkapcsolatban. Adhatsz-e visszajelzést a párkapcsolatban? Adhatsz, csak fölösleges. Mert csak ez egy energetikai játszma lesz. Tehát biztos. Jöjjenek a kommentek, nagyon kíváncsi vagyok egyébként, mert hogy biztos, hogy nem mentünk el a végletekig, és valakinek lehet először az kapcsol be, és mondjuk lehet, hogy olyan példa fog jönni, és aztán utána mi ezt úgy is feldolgozzuk. Igen, meg elolvassuk. Nóri, benned így ez most így, szerinted ez így érthető? Tehát... Nekem teljes mértékben érthető volt, és nekem ott az a mondat, hogy a párkapcsolatod elvileg azért van, hogy ahogy te szereted önmagad, ő úgy szeret téged, tehát, hogy minden belőlünk indul ki, csak ugye ezek a programok, amikben benne vagyunk, ez nagyon nehéz, hogy mondjuk, ha én érzem, hogy valami nem oké nekem, azt a másiknak elmondom, ő mondjuk válaszol rá, és akkor higgadtan mindenki a saját érzéseit mondja el, vagy azt, hogy ő benne mi van,
nekem, én még most így abban vagyok benne, hogy kell valami közös megoldás mindig, vagy valami közös konszenzus. Ezt felejtsétek el. Tehát ez a közös konszenzus, meg mi ez a kompromisszumok, tehát a közös konszenzus, a közös megegyezés, meg a közös kompromisszum, az a legnagyobb őrület, hülyeség, tehát az egy legnagyobb gonoszság, amit egymással csinálhat az a két ember, mert hogy abban mind a ketten sérültek, mind a ketten belementek valamilyen kollektív programban, és ott nem találjátok meg önmagatokat. Ez tök jó, hogy ezt mondtad, hogy ne. Jó. Az mire? Tehát, hogy figyelj, legyél önmagad, legyél szabad, legyél boldog, és ha pont van melletted valaki, akkor vele fogod ezt a szabadságot és a boldogságot megélni, és amikor a másik éppen nem szabad, nem boldog, ahhoz neked meg nincsen közöd. Érted? Tehát, hogy ahhoz az az ő dolga, mint ahogy a te szenvedésed, meg a te dolgod. Tehát, hogy ugye, amikor te szarul érzed magad, és azt várod, hogy majd a másik segítsen, akkor ebben a pillanatban létrehoz egy energetikai játszmát, és akkor pont nem felel meg a másik, pont nem segít úgy neked, ahogy te szeretnéd. Ez egy másik videó lenne. Igen. De ezt úgy érted, hogy mire gondolok. Értem. Tehát, hogy mire tartod a másikat? Igen, csak egyébként a csak az, hogy van bennünk valami, hogy mi a párkapcsolat. És hogy most egy tök új párkapcsolatról beszélsz, vagy tök új párkapcsolat képét vázolod fel, hogy milyennek kéne lenni, amiben megszűnik a folyamatos játszmázás egymással, és hogy azt valahogy ilyen csetledezve, botladozva próbálják az emberek, és ehhez ugye a megfelelő társat keresik, akik mondjuk ugyanígy gondolkodnak. Nem a gondolkodás a lényeg, hanem az, hogy te milyen állapotban vagy. Igen. Tehát, hogy te, és én garantálom nektek, ez megtapasztalhat, hogy ez megvalósítható, hogy szeretetben élsz a másikkal, és hogy elfogadod a másikat, és nem akarod megváltoztatni, nem akarod se meggyógyítani, se jobbá tenni. Érted? Tehát, hogy az a dolog, ami a másikban zavar, az a te hülyeséged, amit te kitalálsz ma, ahol szerinted hogy kéne működnie. Miért vonod bele a másikat a te agyamentségeidbe? Vagy Nóri, hát te hogy látod? Én mindent elmondtam, meg mindent megkérdeztem. Jó, mindent megkérdeztél? Igen, ez egy nagyon jó állapot lenne eljutni ide. Miért lenne jó? Azért, mert egy csomó játszmázás megszűnne. Hát de igen, ha magaddal nem játszmázol, akkor ugye a másikkal nem játszmázol. Ja. Próbáljátok ki, drágáim, próbáljátok ki, 1 év. Nagyon izgalmas lesz. Tényleg, de ez így komolyan mondom, szerintetek én mit csináltam? Tehát, hogy szerintetek én hogy jutottam ide? Úgy csináltam, hogy kipróbáltam. Kötöttem az ebet a karhoz, hogy figyeljetek, ilyen egyszerű, csinálsz valamit 20 évig, és nem megy, akkor csinálj valami mást, ami gyökeresen más. Próbáld ki, hogy működik-e, és utána azt is kipróbáld, és az sem megy, akkor azt tudod mondani, hogy akkor valószínűleg nem így működik a dolog, ahogy gondoltad. És akkor ez egy nagyon mély tapasztalás. Tehát, hogy használjátok fel ezt, hogy próbáljátok ki azt, hogy csak ti vagytok. Tehát eddig kipróbáltátok több 100 000 évig, hogy van a másik, most próbáljátok ki, hogy csak ti vagytok. Ilyen egyszerű. Tényleg egyszerű. Írjatok kommenteket. Köszi, sziasztok! Sziasztok!